Hát mielőtt még a számítógépeket ö, még feltalálták, vagy hát a házi számítógépeket feltalálták, már elég sok elektronikát nem dolgoztam, mivel hogy még iskolában voltam, de építettem, szóval körülbelül tudtam, hogy körülbelül mit fogok csinálni, és akkor feltalálták a számítógépeket, és természetesen játékokkal kezdtem. És úgy kezdődött, úgy kezdődött a programozás, hogy a játékokkal örök életeket akartam csinálni. És a barátaim is együttműködtünk, és egymásnak trükköket mondtunk, hogy hogy lehet csinálni könyveket, mivel internet még nem volt. Könyvekből néztük, hogy hogy lehet programozni, és lassan megtanultam. Szóval megtanultam, hogy lehet megkeresni, hogy hány életem van, azt átírni, és így lassan egyre jobb lettem benne. 7. osztályos koromig Németországba éltem, és a 8. osztálytól kezdve Magyarországon éltem körülbelül 19-21 éves koromig. Szóval pont abban az időben, amikor a számítógépek kezdődtek, Magyarországon laktam. Igen. Mondtam a szüleimnek, mert a szüleimnek elég sok pénze volt, de nem akartak segíteni, hogyha nem teljesítek úgy az iskolába, ahogy nekik tetszett volna. De mivel már akkor is elég jól üzleteltem, nem egyeztem ebbe bele, hanem inkább vettem magamnak. Ha jól emlékszem, kb. $500 vettem az első Commodore 64-est, és majdnem, szerencsém volt, hogy nem, majdnem VIC-20-at vettem, de úgy döntöttem, hogy inkább egy kicsit többet költök, és egy Commodore 64-es vettem, abban az időben még először kazettásat, és akkor minél többet játszottam, és minél többet foglalkoztam vele, hát előbb-utóbb vettem egy floppy drive-ot is. Ez is kb. 500-ba került dollárban. Nem emlékszem, mennyi volt az forintban, azt hiszem 50 volt akkor $1. Ma bizományiból vettem. Nem emlékszem már, mi volt nem a budai skálában, hanem a pesti skálában, azt hiszem. Mi voltunk az elsők. Szóval majdnem senkinek, semmi ismerősömnek nem volt. Én voltam majdnem az első, aki vett számítógépet, de elég gyorsan megismertem másokat is, akik ugyanúgy vettek számítógépet, mint én, és ugyanúgy kezdték ezt a programozást hobbiból, mint én. Pontosan nem emlékszem, játékokat cseréltünk, hogy már akkor voltak ilyen, azt hiszem akkor először még nem voltak ilyen találkozók, ilyen komputeres találkozók, szóval nem hiszem, hogy ott találkoztunk. Szerintem, szerintem úgy ismertem meg őket, hogy együtt hoztunk dolgokat például Ausztriából. Szóval mentünk Ausztriába, bevásároltunk, meg Németországba, hoztunk cuccokat, és ezt eladtuk a bizományiba. Ebből éltünk. És azt hiszem, onnan ismertem a legtöbb barátomat. Amikor elkezdtem, semmi pénzem nem volt, és akkor még muszáj volt katonának menni, és nekem semmi kedvem nem volt természetesen. És bújtam nem a rendőrség, de a katonai rendőrség elől, hogy nehogy elkapjanak. Szóval nem úgy volt, hogy bár behívtak katonának, és akkor eltűntem, hanem már a behívástól is bújtam. Szóval nem kaptam soha behívást. De attól függetlenül előbb-utóbb kerestek. Szóval semmi pénzem nem volt, és $100 kértem kölcsön az egyik barátomtól. És abból a $100 kimentünk Ausztriába, és elkezdtem vásárolni. És olyan jól ment ez az üzlet, mert jó érzékem volt hozzá. Már
mikor még NDK-ban laktunk, már akkor is ezt csináltam, akkor Magyarországról hoztam cuccokat, és NDK-ba adtam el, pedig csak 14 éves voltam. Szóval tudtam, hogy kell csinálni, és abból a $100 egy hónap után már egy használt Mercedes-t vettem. Szóval elég sok pénzem volt ahhoz képest, hogy ilyen fiatal voltam. És mivel nem én voltam az egyetlen, aki ezt csinálta, így ismertem meg a legtöbb komputeres barátomat, és akkor rajtuk keresztül ismertem meg a többit. Érdekes volt, mert ugyan csempészni kellett, de nem volt büntetés. Szóval, hogyha elkaptak, akkor a büntetés az volt, hogy elvették az árut. De mivel háromszoros, négyszeres, ötszörös haszon volt rajta, ha egyszer-kétszer elkapnak, akkor legközelebb megéri. Szóval az be volt számolva a haszonba, hogy néha elkapnak. Úgyhogy semmifajta gond nem volt ebből. Amennyit belefért amennyit el tudtunk dugni az autóba, annyit hoztunk. Szóval nem volt semmifajta korlát, hogy mennyit vásárolnak. És mivel tudtam németül, mert Németországban nőttem fel, ezért nagyon könnyű volt nekem találni árut, amit el tudok adni. Hát igen, ugye mondták a bizományban, hogy őknek mit szeretnének venni, de voltak olyan dolgok, amiket nem voltam hajlandó hozni, akkor is több haszon lett volna, például kicses órákat. Szóval inkább elektronikus dolgokat hoztam, aminek kicsit kevesebbet kerestem, de hogy mondjam, büszke voltam rá, hogy miket hozok. Nem hoztam olyan dolgot, amit én soha nem vennék meg. És aztán minél több komputeres dolog jött, annál nagyobb lett a haszon, és annál jobb dolgokat találtam. Mivel, hogy mások mentek keresni, és nem tudtak németül, akkor elküldték, hogy nektek nem adunk el semmit. Tehát most én már oda mentem egy Mercedes-szel a gyárba, rögtön kinyitották a kaput, bementem, beszéltem az emberekkel, tökéletesen tudtam németül, úgyhogy egy nagyon jó áron nagyon jó árukat tudtam szerezni. Boltba kezdtem, de kerestem rögtön jobb árat. Úgyhogy a legjobb üzleteket akkor úgy találtam, hogy ilyen csődbe ment üzletekből megvásároltam, ami még ott szanaszét volt. Vettem, amennyit csak bírtam, és azt Magyarországon alattam, és mentem vissza. Szóval így kezdődött az üzlet, és ebből tudtam venni egy Commodore 64-et. Demókat kezdtünk írni. Abban az időben még nagyon sok demókat írtak, majd nyugati ilyen cracker grupok, és megpróbáltunk mi is ilyesmit írni. És hogy igazad megmondom, nekem ugyan nagyon jó ízlésem van, és nagyon jól össze tudok hozni dolgokat, de programozásból nem én vagyok a legjobb. Szóval tudok programozni, de hogyha barátaimmal összehasonlítom, ők jobban tudnak programozni. De nincs olyan jó ízlésük. Szóval egy csoport mindig jobban tud dolgozni együtt, mint hogyha csak egy bizonyos ember dolgozik egy projekten. Magyarországon, ha jól tudom, mi voltunk az elsők. A Vic volt a jó programozó, de ízlése nem volt olyan jó, mint nekem. Szóval én mondtam körülbelül, hogy mit kell összeprogramozni, szétszedtem másoknak a kódját, a nyugatiaknak a kódját, én csináltam a grafikát, és a Vic összerakta a programot úgy, hogy működjön, ahogy kellett. Csináltam ugyan magam is, de nem volt annyira perfekt, mint hogyha ketten együtt dolgoztunk volna. Csak büszkeség. Mi is csinálunk ilyesmit, és mentünk, akkor már voltak ilyen komputersók, előbb-utóbb, és ismertek voltunk. És ugye ez nagy dolog volt, hogy bemegyünk, több száz ember ott van, és mindenki ismer minket. Szóval ilyen híresek voltunk. Szóval ez jól éreztük magunkat. Ha jól emlékszem, és ebben biztos vagyok, én voltam a legelső, aki Commodore 64-re játékokat hozott be. Nem küldtünk, hanem kimentem Ausztriába,
ott megkérdeztem, hogy honnan tudok szerezni játékokat, és százasával hoztam floppy disken játékokat. Először csak egyet-kettőt, és aztán egyre többet. És 100 forintért árultam ezeket otthonról. A szüleimnek ez nagyon nem tetszett, szóval amikor hazajöttek, akkor természetesen nagyon mérgesek voltak. Volt egy olyan eset, amikor korábban jöttek haza, az első emeleten laktunk, és az első emelettől az utcáig álltak sorba az emberek a lakásig, és be akartak menni a szüleim a lakásba, és mondták, hogy maga is a Szabóhoz jön? Akkor álljon hátra. És szóval persze a szüleim nagyon mérgesek voltak, és kirúgták az összes vevőmet, kuncsaftot, de hát őt természetesen másnap folytattam. Tehát a 100 forintok egy ilyen hegybe álltak az asztalomon, és csak így másoltam egyik flopit a másik után. Szóval nem is igazából a pénzért csináltam, mert nem gyerekként nem volt kiadásom, ez csak egyszerűen vicces volt. Hát először is szájról szájra terjedt a hír, másik meg, hogy abban az időben már ez egy kicsit később volt, már voltak ilyen komputersók, és természetesen oda mentem, és most voltak 10, 20, 30, 50 vadonatúj játékom, ami senkinek nem volt meg. Úgyhogy volt olyan, amikor bementünk egy ilyen komputersóra, és volt 20, 30, 50 asztal, és abban a pillanatban, ahogy beérkeztünk, kiürült az egész terem, és mindenki csak körülöttünk állt. Szóval híresek voltunk. És én kezdtem el, én voltam az első. Ha jól emlékszem, ezt a csempészést, ezt a barátaim soha nem csinálták, csak én. Később mások, akiket nem ismertem annyira, csinálták, de amikor elkezdték mások csinálni, én abban az időben már abba hagytam, és már mást csináltam. Kirúgtak a gimnáziumba egy fél évre. És valahol dolgoznom, muszáj volt dolgoznom, akkor is, hogyha nem kellett a pénz, de muszáj volt, mert szüleim is mérgesek voltak, meg nem tudom, hogy kötelező volt, de úgy mondták, mint hogy a kötelező lett volna. Úgyhogy a Novotrade-nél dolgoztam, tanárokat tanítottam, hogy lehet komputert használni. Ami vicces volt, mert engem rúgtak ki az iskolából, és én tanárokat tanítottam. Na, de mivel a Novotrade-nél dolgoztam, ezért nagyon sok játék, ami éppen csak készült, ott volt, és azokat elloptam. Volt olyan, hogy soha nem adták oda a diszket. Szóval a komputerből kellett kilopni a programot. Ezt manapság nem lehet nem csinálni, mert hogy állandóan töltenek. Akkor is, hogy a CD-ről töltenek, soha nem fér be a memóriába. De abban az időben, a Commodore 64-ben betöltötted a játékot, és az egész játék a memóriából futott. Szóval ki tudtuk másolni az egész játékot a memóriából, és akkor természetesen mi voltunk az elsők Európában, akik ilyen játékokat terjesztettek. Szóval tulajdonképpen ezt úgy hívják, hogy elloptuk a játékot. Ez nem volt olyan nagyon sok játék, egyet-kettőt tudtunk így csinálni. Próbáltam cserélni, de mivel nagyon kevés ilyen játék volt, ezért ez nem volt egy ilyen hihetetlen üzlet, ez csak inkább olyan egyszer-kétszer előforduló, talán én is híres leszek Európában, de nem volt elég ahhoz, hogy híres legyek, mivel másoknak 100 játéka volt, nekem volt 2 talán. Szóval. Ja, programoztunk is, egy csoportban írtunk saját játékot, de miután elkészült az egész játék, teljesen programoztuk, összesen 6000 nyugat-német márkát kaptunk, és 6 hónapig dolgoztunk rajta, egy egész csoport. Szóval ezt nem érte meg. A programozás egyre kevesebbet fizetett, úgyhogy áttértem a hardware-re. És a Commodore-nak például az ilyen felszerelését, hogy örök élet, kapcsoló, nem emlékszek rá, hogy 4 vagy 5 kapcsoló volt a gépemen, hogy már nem emlékszek rá, hogy miket csinált, de azokat mind van olyan, amit mi találtunk föl, vagy én,
és van olyan, amit nyugaton láttam, és lemásoltam. De minden esetre ebből éltem idővel, hogy ilyeneket csináltam más embereknek is, nem csak magamnak. Szóval az én gépem az eléggé föl volt így upgrade-elve. Ja, csináltunk hamis kártyákat, és mi voltunk az elsők Magyarországon. Én voltam az, aki forrasztotta a csipeket, de nem én voltam az, aki programozta. Egy párat én is eladtam, de szóval nekem az volt a munkám, hogy összeforrasszam a kártyákat. A programozást nem én csináltam, és az eladás sem nagyon, egy-két kivétel. Hát tulajdonképpen mindent tudtunk csinálni, amit csak akarunk. Szóval ez csak egyikünknek volt valami ötlete, a másiknak, hogy tudjuk ezt megcsinálni. Pillanatok alatt kitaláltunk mindent, mivel hogy a hivatalos cégeknél, akik dolgoznak, azok nem annyira dedikáltak, mint tínédzserek, akik ezt csak azért csinálják, mert vicces. Mert nem is a pénz miatt csináltuk igazából, hanem csak azért, mert miért ne. Persze a pénz nem volt rossz, de nem az volt nem volt családunk, nem kellett még semmit fizetni, lakbér, mindenki a szüleinél lakott. Szóval tulajdonképpen a pénz csak fölhalmozódott, igazából nem kellett. De vicces volt ilyesmiket csinálni. Egyszer, amikor használtam a kártyát, nem tudom meg a mai napig is, hogy ezt hogy tudták abban az időben megcsinálni. Manapság már tudnám, mivel hogy minden digitális. De abban az időben egyszer majdnem elkaptak, amikor használtam a kártyát, berúgtam a telefonba, és telefonáltam, és kevesebb, mint 5 perc telt el, és minden irányból hallottam, hogy rendőrök jöttek. Kihúztam a kártyát, és elfutottam, és csak néztem, és az összes rendőrség annál a telefon fülkénél megállt, és keresték, hogy ki volt ott. Szóval valahogy már képesek voltak figyelni, hogy valaki tudja használni ezt a digitális kártyát. És ez még az internet előtt volt. Szóval nem tudom, hogy csinálták, de az eladásból és a gyártásból az én tudásom szerint soha nem volt probléma. Egyszer majdnem elkaptak használni a kártyát. Ez volt az egyetlen, amit tudok. De ez már a végén volt, mert ezek után röviddel már kivándoroltam az USA-ba. Szóval. A Computer Show-n nem inkább tudást kaptunk, mivel mi voltunk azok, akik a legtöbbet tudtak, de előfordult, hogy valaki egy tippet mondott ide-oda. Inkább az, hogy ünnepeltek voltunk. Szóval, mint egy kis sztár, movie star, bemegyünk valahova, és mindenki ünnepel. Ez egy jó érzés volt. Ez volt inkább a legvicces. Nem pénz, nem annyira tudás, inkább csak az, hogy sztárok voltunk. És vicces volt az egész, szóval nem volt dolgoznunk, nem kellett, és mit csináljunk az időnkkel. Ezek voltak az volt az életünk. Ismerték a demókat, és előbb-utóbb mások is kezdték csinálni, és akkor összemérték, hogy tehát mi jobbak vagyunk, ez meg az. Akkor körülbelül abba hagytam, mert akkor volt igazán jó, amikor mi voltunk az egyetlenek. Amikor már másokkal is kellett harcolni, akkor már nem volt annyira, hogy mondják, nem volt annyira jó érzés. Szóval akkor inkább már mást csináltam. Volt elég dolog, amit csinálhattunk, nem muszáj demókat csinálni. Mi voltunk az elsők, akik elkezdték, de amikor már mások is csinálták, akkor hagytam őket. Most már van 5-6 ember, aki csinálja, vagy csoport, akkor már kiléptem a játékból, és inkább más csináltam. De igen, azért ünnepeltek annyira, mivel hogy ismertek a demóból, új játékokat hoztunk, olyan dolgokat tudtunk nekik mutatni, akik senki más nem tudott abban az időben. Szóval minden együtt. Amikor elkezdtük, akkor a tudást egymásnak természetesen átadtuk, de minél több idő telt el, szóval években, annál inkább magunknak tartottuk meg, mivel a tudás értékes volt. Szóval, hogyha olyan dolgokat tudtunk már programozni, vagy új trükköket tudtunk, akkor már értéke volt ennek a tudásnak, és inkább már csak cseréltük a tudást, mint hogy csak ingyen odaadjuk valakinek. A konkurencia kezdődött.
Nem úgy volt, mint az elején, hogy egymásnak segítünk, egyre jobbak leszünk, hanem akkor már konkurencia volt, és a tudási érték lett. Hát az, hogy ilyen sok játékot hoztam be, ez természetesen talán hozzájárult, de hát ha én nem csináltam volna, vagy mi nem csináltuk ezt volna, valaki más csinálta volna egy kicsit később. Szóval talán meggyorsítottuk ezt, hogy mennyire sikeres és mennyire gyorsan jöttek be a dolgok Magyarországra, de nélkülünk is ugyanezt történt volna, csak itt talán egy kicsit később. Az állam tudta már. Nehéz volt még behozni, mert még a valutát nem lehetett úgy átváltani, és lehet, hogy ezeket a még ilyen játékkomputereket is nem lett volna szabad behozni, mivel még szocializmus volt, ebben nem vagyok biztos, de nem ez volt az oka. Akkor is terjedt volna, ha egyáltalán senki semmi gyerek nem csinálta volna, csak lassabban, mert mi inkább a szoftvert és a komputer találkozón a show-kat csináltuk. Mi nem abból éltünk, hogy 1000 darab Commodore 64-es csempésztünk be, szóval a Commodore-t akkor is lehetett volna megvenni, Amigát is nélkülünk. Nem volt, talán egy 10-20-at hoztunk be, és hát több ezer, hanem több 10 000 lett elárulva Magyarországon, szóval mi nekünk ahhoz semmi közünk nem volt gyakorlatilag. Szerintem nem járult hozzá, hogy gyorsabban terjedt el a komputer, legalábbis nem sokkal, mivel amikor én vettem a Commodore 64, akkor még ezt senki nem csinálta, az én tudtam, legalábbis én nem tudtam róla. És mégis vettem Commodore 64-est, és mások is vettek abban az időben. És csak hónapokkal utána már volt ez a Novotrade és más ilyen business, akik árultak szoftvert. Szóval lehetett legálisan venni szoftvert Magyarországon, és akkor is ugye nem lehetett venni, sokan csak próbáltak basic-be programozni, csak ki akarták próbálni, hogy milyen, csak ugyanúgy, mint én. Én nem tudtam, hogy illegálisan lehet játékokat szerezni hozzá, amikor megvettem a Commodore 64-t. Nagyon gyorsan kitaláltam, valószínűleg napok vagy maximum hetek után, de nem így kezdődött. Szóval nélkülünk is ugyanezt történt volna, csak lassabban. Ha figyeltek is, nem politikai volt a dolog, hanem gyerekek hülyeségeket csinálnak, talán egy kis pénzt keresnek, nem volt fontos nekik. Szóval nem voltam soha paranoiás. Én soha nem éreztem szocializmusban, hogy nagyon problémás lenne ez a megfigyelés. Én nem voltam soha politikailag aktív. Mindig ilyen játékos dolgokat csináltam. Kicsit csempésztem. De mindig csak nem volt elég a pénz ahhoz, hogy az államnak ez fontos legyen. Arról nem is beszélve, hogy a szüleim diplomaták voltak, szóval egy kicsit többet tudtam magamnak megengedni, mint mások. De nem tudom, hogy az volt-e az oka, de engem az állam soha nem érdekelt, és nem is volt soha problémám. Magyarországon mi kezdtük, szóval én nem láttam Magyarországon soha semmit, amit mi másoltunk volna másokról. Egymástól talán loptunk ötleteket, természetesen. Talán programokat is. De csak nyugaton láttunk olyan dolgokat, amiket még soha nem láttunk, ilyen más tracker csoportoktól, és azokat természetesen másoltuk. A kódot is tőlük loptam. Ötleteket is tőlük loptam. De Magyarországon még nem volt senki, akitől másoltunk volna. Nehéz mostanában megérteni, most így 40 évvel később így visszagondolok, és nagyon nehéz megérteni, hogy működött a világ internet nélkül. Mert ez nem csak a tudással kapcsolatban, de avval is. Nekem nem emlékszek, komolyan nem emlékszek rá, hogy tudtam ezt sok információt
összeszedni internet nélkül. De tudtam, ha manapság kéne valahova mennem, és egy papírkártyát kéne használnom, térképet, komoly problémám lenne. Tehát a világot beutaztam már akkor autóval, és Európát, és soha nem volt problémám papír kártyát használnom, térképet használnom. Manapság ez alig tudom elképzelni. És ugyanez igaz tanulásra is. Ha talán jól emlékszem, körülbelül volt egy ötletünk, hogy hogy lehet csinálni, egymásnak mondtuk az ötleteket, és avval kapcsolatban könyveket kerestünk nyugaton, és abból tanultunk. Én tudtam németül, szóval ez nekem nem volt probléma. Kicsit nehéz volt, mivel hogy a könyvek soha nem úgy vannak leírva, hogy érthetőek legyenek, de ha valakit érdekel valami ennyire, hogy 18 órát naponta csak ebben foglalkozik, akkor egy iskola ehhez képest semmi. Nincs olyan egyetem, ami úgy tudna tanítani valakit évekig, mint hogy valaki csak egy bizonyos témával annyira foglalkozik, hogy 18 órán keresztül semmi más nem csinál, csak azt. Szóval nem nehéz. Ez teljesen mindegy, hogy hány éves az ember. Ez csak dedikáció. Mi más csináltunk volna. Most már diszkóban nem jártam, abba előttem még igen, de amikor már 18-19 éves voltam, már nem. Egy darabig legalábbis. Szóval és dolgoznom nem kellett. Az iskolából kiléptem, mert kerestem elég pénzt anélkül. Szóval mi más lehetne csinálni? Ez vicces, érdekes, úgyhogy egész nap csak azt csináltam, ami érdekelt, és ez érdekelt. Szóval ezért. Nem pénz. A híresség az fontos, de már előtte, mielőtt nem tudtam, hogy ebből híres leszek, már akkor is érdekelt, és akkor is éjjel-nappal csak ezt csináltam. Csak azért, mert érdekelt. Az én véleményem nem csak ebben kapcsolatban, hanem az egész életem, most már 54 éves vagyok, az egész életemben ez a tapasztalatom, hogyha saját magad dedikálod magadra, hogy valamit nagyon jól megtanulsz, akkor sokkal jobban tudod megtanulni, mint akármelyik iskola tanítana. Az iskolának az az értelme, hogy kapsz egy papírt, ami bizonyítja, hogy te tényleg tudsz valamit. Tehát például, hogyha valaki orvos, akkor ez muszáj, mivel hogy akármennyire is jól tudod, operáltál állatokat, próbáltál, lehet, hogy lenni a legjobb orvos, de papír nélkül nem lehetsz legálisan orvos. De a komputernél nem így van. Szóval lehet valakinek 50 diplomája, de ha nem tudsz jól programozni, vagy grafikát csinálni, vagy akármit, akkor úgy nem vesznek fel soha. És ezt amikor az interjú van, akkor rögtön tudják. Ezért nekem soha nem volt probléma, nem kellett nekem diploma. Mert amikor elmész egy interjúra, kérdeznek, beszélnek veled, és rögtön tudják, hogy te tudod, hogy miről beszélsz, vagy nem. Ez a legelső munkahelyem, most a Novotridról nem beszélve, mert akkor még iskolába jártam, akkor még gimnáziumba jártam. De a legelső munkahelyem az USA-ba volt. Nem kellett volna dolgoznom, de ki akartam próbálni, milyen dolgozni egy nagy korporációnak. A legelső munkahelyem az IBM-nek dolgoztam, top level tech support. És soha nem gondoltam volna, hogy fölvesznek, és azonnal fölvettek. Csak azért, mert beszéltek velem. Semmi diplomám nem volt, semmiféle előzetes tapasztalatom, vagy munkahelyem, és mégis fölvettek. Ugyan mondták, hogy ez soha nem fordult még elő, és minimum fizetésre kezdenek, mert rizikó, de mivel látják, hogy nagyon tudom a témát, ha így mondjuk helyesen, ezért rögtön fölvettek. És az egész életemben ez így volt. Szóval komputeres dolgokhoz nem kell diploma. Komputeres dolgokhoz kell dedikáció és tudás. Hát a komputeres tudás és a hardware, software és
az elektronika. Egész életemben ebből éltem. Többé-kevésbé, mondjuk úgy 95%. És soha nem volt problémám. Szóval igazából ez a kezdet az egész életemen keresztül ellátott pénzzel, keresettel, anélkül, hogy igazából sokat kellett volna dolgoznom, vagy keményen kellett volna dolgoznom, vagy iskolába kellett volna járni. A mai napig így volt. Most próbáltam egy munkát találni, mivel kivándoroltam ide, és ahhoz, hogy papírt kapjak bevándorlóként, akkor is, hogyha európai vagyok, kell vagy nagyon sok pénz befektetni, ami nekem nincs, vagy pedig munkahely kell. Szóval muszáj dolgoznom. És az első helyet, ahol megpróbáltam, Microsoft, csak mint minden második, minden munka, amit életemben próbáltam, azonnal fölvettek. Microsoft, tech support, nál fogok dolgozni holnaptól. Hát nagyon jól éreztük magunkat, nagyon könnyű volt az életünk, a mai napig az egész életem nagyon könnyű volt emiatt. És hát a fiatalság természetesen akkor az volt a legjobb ebből, mert nem mint mások partiztunk, hanem egyszerűen ebből a híresek lettünk ebből a komputeres dologból, és olyan dologgal éreztük jól magunkat, amiből később meg tudtunk élni is. Szóval ennél jobbat senkinek nem kívánhatok. Ez csak tökéletes volt. Az én szüleim teljesen értették. Mondom, az én szüleim, az apukám az egy diplomata volt, mielőtt diplomata volt, mérnök volt, szóval teljesen értette, hogy mit csinálok. Nem értett vele egyet, mert ő szerette volna, hogy én iskolába járok, családom legyen, szóval normális életet éljek, átlagos életet élek, és ez az életmód, amit én választottam, igen, könnyű volt, és értette, hogy mit csinálok, de nem értett vele egyet. Barátnőim később, ebben az időben nem voltam érdekelt a lányokba, mivel voltam 100% az életemből. Nem lett volna időm egyszerűen. Előtte, mielőtt elkezdődött, sokat jártam diszkóba, barátnőim voltak. Ez abba maradt, és évekig, amíg komputerrel foglalkoztam, egyáltalán nem érdekelt sem diszkóba járás, sem barátnő, sem ilyesmi, nem is lett volna rá időm. Szóval amikor gimnáziumból kirúgtak, felfüggesztettek 6 hónapra, a Novotrade-be dolgoztam, és ha jól emlékszem, ott láttam először egy ilyen cartridge-t, ami megtetszett természetesen, és azt a cartridge nem tudtam felhasználni, de elmentem Ausztriába, és vettem egy hasonlót, ami igazából jobb volt, mint ami Novotrade-nek volt, vagy illegális volt. Novotrade-nek természetesen ez legális volt. Szóval kicsit jobb minőségű volt. Lemásoltam, és miközben még iskolába jártam, elkezdtem gyártani ezeket. A nyáklapot, az EPROM-ot én égettem, összeraktam, kerestem gyártót a műanyag dobozhoz. Szóval egy kis üzletem lett ebből, 100-ával gyártottam ezeket a kis kartricsokat, és az összes iskolának, akinek kellett legalábbis, és ez elég sok volt, és ezekben a kis boltokban, bizományáruházakban 100%-a Magyarországnak én árultam ezeket a kartricsokat. Több százat adtam el. Ha úgy emlékszem, hogy körülbelül $50 adtam el darabját forintba. És szóval erre nagyon büszke voltam. Szóval ez még mielőtt az egész cracker groupok elindultak volna, még mielőtt híres lettem volna, így kezdődött Még nem tudtam programozni se igazából, még csak a elektronikát tudtam. Tudtam, hogy kell EPROM-ot égetni.
de hogy a programot hogy kellett volna más átállítani, vagy átprogramozni, azt még akkor nem tudtam. De még miközben iskolába jártam, már elég sok pénzt kerestem avval, hogy csak ezeket a kartrizsokat gyártom 100-ával. Szóval iskola után otthon leültem, forrasztottam, epromokat égettem, műanyagokat összeragasztottam, és utána mentem különböző helyekre ezeket árulni. Abba az iskolába, ahova én jártam, oda is adtam el, vagy 3-4 darabot. Szóval ez egy ilyen kicsit ilyen hacker dolog volt. Ez nem volt illegális Magyarországon akkor még, mivel hogy másolni másnak a dolgait, szóval tulajdonképpen ellopni valakinek más áruját, és lemásolni, ez még nem volt akkor illegális. De más országban már illegális lett volna. Én magamtól tanultam a legtöbbet, de mentem iskolába is, ahol tanultam. Szóval a kettő összejátszott. Az iskolába is tanultam, egy elektromechanika, vagy úgy hívják Magyarországon. Elektromechanikát tanultam, de úgy körülbelül 50%-át, amit ott tanultam volna, már tudtam. Egy kicsit kibővítették a tudásomat olyan dolgokról, amik hasznosak, és később az életemben fontosak voltak, de már a felét, amit ott tanítottak, már én is tudtam. Hát ha én jól emlékszem, én nem dolgoztam soha, még amikor a Novotrade-ben dolgoztam, nem 8 órát, csak hetente nem tudom én hány, 10-20 órát dolgoztam. Az a pénz is olyan kevés volt, hogy néha nem is mentem be a fizetésemért, mivel már akkor is többet kerestem. De ha jól emlékszem, egy normális munkás Magyarországon talán 10 000-et keresett forintba, ami körülbelül talán $200 volt, vagy 100, nem vagyok benne biztos. De ezek nagyon régen volt, nem vagyok benne biztos ezekben a számokban. Szóval most én $50 kerestem, nem kerestem, $50 kaptam egy cartridge-ért, és mondjuk nekem 20-ba került, és több százat adtam el, szóval ez rengeteg pénz volt. Nem tudom, hogy mire költöttem, mivel semmire nem kellett pénz. Nem vásároltam nagy dolgokat, vettem egy Commodore-t magamnak 500-ért, egy floppy drive-ot 500-ért, de ilyen nagy dolgokat nem vásároltam, nem voltak nagy igényeim. De biztos, hogy sokkal több pénzem volt nekem és a barátaimnak is, mint egy magyar munkásnak. Szóval elmentünk minden nap. Minden filmet megnéztünk moziba. Minden egyes filmet. Éttermekben ettünk. Mikor nyitott elég pizzeria Budapesten, mert először még nehéz volt egyáltalán pizzériát találni. Minden nap pizzát ettünk. Szóval ez nem volt sok pénz, ha úgy gondoljuk, de egy átlag embernek, aki Magyarországon egy munkásnak, ez valószínűleg nagyon sok pénz lett volna. Szóval most így visszaemlékezve nem tűnt sok pénznek, de egy átlag emberhez képest sok volt. Szerintem Magyarországon mindig is lehetett bármit menni. A szüleim elváltak idővel, és ez még régen volt a szocializmusban, még 6 éves voltam, és már akkor az új barátjának Mercedes-e volt. Magyarországon mindent lehetett venni. Szóval én nem emlékszek, mondtad, hogy nem lehetett banánt venni, vagy ilyesmit. NDK-ban emlékszek, hogy ez a probléma volt. Magyarországon én, ha úgy emlékszek, abszolút mindent lehetett venni. Van, ami drágább volt, mint nyugaton természetesen, majdnem minden. De mindent lehetett venni. Akkor kezdett el probléma lenni 1-2 évig, amikor a szocializmusnak vége volt, a kapitalizmus még nem kezdődött, és egyáltalán nem voltak üzletek. Például próbáltunk pizzát enni, és csak egyetlen egy pizzeria volt egész Budapesten, és most 2 millió embernek egy pizzeria, az csak nem elég. De a szocializmusban én nem emlékszem, hogy
valahogy is problémám lett volna vásárolni. Legalábbis Magyarországon. NDK-ban más volt, de Magyarországon én nem emlékszem, hogy probléma lett volna. Diplomatai szüleim akkor volt, mikor NDK-ban laktam, akkor természetesen nagy különbség volt. Magyarországon már a kapitalizmusnak, vagyis a szocializmusnak már majdnem vége volt, nem nagyon láttam volna, hogy nagy jelentősége lett volna. Mire én már elkezdtem utazgatni nyugatra, addigra már majdnem mindenkinek lehetett. Azt hiszem már ez túlságosan a vége volt. 80-as, 80, mikor volt ez? 84, 85. Szóval az Andrian Wick-nek a szétválása az úgy történt, hogy a Wick írt egy programot, ami a Commodore 64 nyomtatókat használt. Pontosan nem emlékszem, hogy mit nyomtatott, de egy nyomtató programot. Ez nem egy lopott program volt, hanem ő programozta az egész programot saját maga. És nem tudom már, hogy miért csináltam, vagy mi ütött belém, de ezt a programot úgy írtam át, hogy mindenhol, ahol Wick volt a neve, átírtam Andrira, és ezt a programot elterjesztettem a számítógépes találkozókon. És természetesen Wick előbb-utóbb megkapta a programot, és ugyanaz a program volt az én nevemmel. És ettől kezdve a barátságunknak véget ért, és az Andrian Wicknek is vége volt. És én ez nagyon megbántam, hogy ezt valahogy csináltam, és nem értem a mai napig, hogy miért csináltam ezt, de a barátságunk és Andrian Wicknek ettől kezdve vége volt. Szóval, hogyha ezt valahogy is Wick látja, ez 40 éve volt, nagyon sajnálom, hogy ez történt, és már akkor is nagyon sajnáltam.